1844. november 13-án szentesítették, hogy hazánk hivatalos nyelve a magyar. Anyanyelvünk a több száz év alatt változott, uniformizálódott, de azt az egyediségét mindmáig megőrizte, hogy magyarul bármit el lehet mondani, de ott van benne a sejtetés és a képszerűség. Ami számomra természetesen a legszebb ebbe a képszerűség, mert ahogy beszél az ember, különösen a költők, ahogy írtak, rögtön képekben jelenik meg a gondolat maga. A Magyar Nyelv Múzeuma a világon egyedülálló módon 10 éve áll a szellemi és kulturális örökségünk, a nemzeti identitásunk alapját képező anyanyelvünk szolgálatában. Nagyon jó, hogy végre van ennek a jelenségnek, ennek a csodának, amit anyanyelvnek hívunk, és valóban alapja a mi nemzeti létünknek, hogy ennek a csodának van egy hivatalos napja is. Korábban mi ezt a Magyar Nyelv Múzeuma születésnapján ünnepeltük, 2008-tól, ez április 23-a volt, de aztán jött az országgyűlési határozat, és 2011-től november 13-a ennek a napja. Ez jól van, így van egy őszi és van egy tavaszi ünnep is, de mindig elmondjuk, és hát ez nem csak szólam, hogy itt Széphalmon nyilván minden nap a magyar nyelv napja, a magyar nyelv ünnep napja. A Magyar Nyelv Múzeuma, a Kazinczy Társaság, illetve az Anyanyelvápolók Szövetsége idén 3. alkalommal adta át az Anyanyelvünkért és Széphalomért díjat, melyet ebben az esztendőben Sátoraljóújhely polgármestere vett át, a Nyelvmúzeumot és az Anyanyelvápoló Mozgalmat támogató tevékenységéért. Egy óriási elismerés, hiszen az első éven dr. Kovács Dániel tanár úr, második éven Fejér József igazgató úr kapták ezt a díjat, és harmadik éven most én. Egy ilyen két ekkora tehetséges, zseniális ember után nem is értem, hogy lehetett éppen rám gondolni, hiszen ha nagyon belegondolok, más sem tettem, mint ami a feladatom polgármesterként, az, hogy dolgozzunk mindenért, ami ennek a térségnek, ennek a városnak és ennek az országnak, sőt, a magyarságnak jó. A Magyar Nyelvnapi ünnepségen Szarka Tamás, Kossuth díjas zeneszerző, költő, zenész, énekes mutatta meg a magyar nyelv szépségét, sokszínűségét zenés irodalmi műsorán keresztül. A világ valószínűleg legnehezebb, vagy második legnehezebb nyelvét édesanyám úgy tanította meg, hogy se írni, se olvasni nem tudtam, és gyakorlatilag már ugye a hasába az ember az természetesen, hogy hallja, ahogy beszél az édes, hogy ne hallaná, hiszen itt vannak az öngék, onnan csak pár centiméterre halljuk édesanyánkat, ahogy tanít minket beszélni, akarva akaratlanul, ezért is gondolom mondják anyanyámnak ezt, úgyhogy hát nekem elsősorban ez természetesen hát az anyatejjel, szó szerint szívjuk magunkba. A nyelvünnephez kapcsolódva a Magyar Nyelv Múzeuma pályázatot hirdetett Írj levelet Kazinczy Ferencnek címmel. A pályázat díjkiosztója november 13-án a Pesti Vigadóban lesz a Magyar Nyelvnapi központi ünnepség keretén belül.